Beléptetés. Telephelyünkre a belépés regisztrációhoz kötött, ehhez fényképes igazolvány bemutatása szükséges. Látogatóink részére térképpel ellátott vendégkártyát biztosítunk, ami tartalmazza a biztonsági előírásainkat is. Vendégeink, munkatársaink kíséretében tartózkodhatnak telephelyeinken. Láthatósági mellény viselése minden látogató számára kötelező. Üzemek elérése. A KRESZ szabályai telephelyeinken is érvényesek. Autóval 20 km/h sebességkorlátozás érvényes. Gyalogosan mindig a kijelölt útvonalon kell közlekedni. Közlekedés az üzemépületen belül. Mindig a kijelölt gyalogos közlekedési útvonalakat használd. A kereszteződésekben nézz körül. Ha szükséges, használd a gömbtükröket is. Gyáron belüli közlekedés rollerrel. Kérjük, mindig a kijelölt anyagmozgatási útvonalon közlekedj. Munkaruházat bemutatása. Légy mindig jól öltözött, de munkavégzés közben fülbevaló, karóra és nyaklánc viselése tilos. Ez mindenki érdeke. Munkaeszköz ellenőrzés. Minden esetben ellenőrizni kell a munkaeszközöket, a megjelölt védőeszközök használata pedig kötelező. Targonca. Műszak előtt mindenképpen ellenőrizni kell a targonca műszaki állapotát. Fék, kürt, világítás, emelővilla. Ezt mindig meg kell tenni. Veszélyes anyagok kezelése. Mindig viseld az előírt védőeszközt, minden vegyi anyagnak legyen biztonságtechnikai adatlapja, csak felirattal ellátott edényzetet használj. Biztonsági rendszerek. Gépek, berendezések biztonsági rendszerének kiiktatása szigorúan tilos. Lottorendszer. A lottó egy munkavédelmi eljárás, ami megelőzi a gépek és berendezések váratlan elindulását, ami megakadályozza a tárolt anyagok vagy energia váratlan felszabadulását, és kizárja az áramütés veszélyét. Karbantartás csak lezárt gépek esetén végezhető. Erre szolgál a plakat. Terhek emelése. Mindig egyenes háttal, beharított érdekkel emelj nehéz terheket. Kézi anyagmozgatás kocsival. Mindig a kijelölt anyagmozgatási útvonalakon mozgasd a kézikocsit, a védőeszközök használata, védőcipő és láthatósági mellény természetesen ilyenkor is a baleset megelőzését szolgálja. Előzd meg a forrázásos baleseteket. Anyukám szerint egy jó forró kávé életmentő lehet, de ne feledd, hogy könnyen égési sérülést is okozhat, ha figyelmetlenek vagyunk. Kérjük, soha ne közlekedj forró itallal a kezedben. Lépcsőn-közlekedés, mobil használat. Apróságnak tűnik, de ugyanúgy veszélyes lehet. A lépcsőn-közlekedés, ezért kérjük, hogy lépcsőn fogd a korlátot, és ne használd a mobiltelefonod. Ha hívnak vagy SMS kapsz, állj meg, amíg használod a telefonod. Köszönjük! Baleset jelentése. Minden balesetet azonnal jelenteni kell a közvetlen munkahelyi vezetőnek. Életmentő pont. Minden üzemünkben van életmentő pont. Tűzoltó készülékek használata. Üzemeinkben több helyen is elhelyeztünk tűzoltó készülékeket. Ezeket tilos eltolaszolni, ha szükségessé válik használatuk, a készüléken feltüntetett előírások szerint használd. Tűz van!
Kiürítés gyülekezési pont. Tűzriadó esetén azonnal el kell hagyni az épületeinket, és a kijelölt gyülekezési ponthoz kell határozott lépésben menni. Távozás a munkahelyről. Amikor elhagyod a telephelyet, a kapuknál a biztonsági személyzet véletlenszerűen ellenőrizheti a táskád vagy csomagjaid tartalmát. Kérjük, működj együtt a gyorsabb kilépés érdekében.